Robert Kiyosaki, a Szegény papa, gazdag papa szerzője mondta: a gazdagok nem pénzért dolgoznak, eszközöket építenek. A legtöbb ember egész életében azért dolgozik, hogy havonta kapjon egy fizetést, majd nyugdíjat. Ha dolgozik, van pénz, ha megáll, a pénz is megáll. Ez a szegény papa gondolkodásmódja. Biztonság, állás, fizetés. Csak hogy ez nem szabadság, ez függőség. A gazdag papa máshogy gondolkodik. Nem azt kérdezi, hogy mennyit keresek óránként, hanem azt, milyen eszköz termel pénzt akkor is, amikor én nem dolgozom. Ingatlanok, vállalkozások, technológiai rendszerek. És itt jön a képe a 21. század. Ma már nem csak házat vagy céget lehet venni. Ma már digitális infrastruktúrában is részt lehet venni. Ilyen a Highway projekt. A Highway egy technológiai rendszer, ami a blokkláncok közötti biztonságos kommunikációt oldja meg egy olyan területen, ahol eddig óriási pénzek vesztek el hekkelések miatt. Most a Highway korai fázisban van, ilyenkor a licenctulajdonosok nagyobb részesedést érhetnek el. Passzív jövedelem életed végéig. Ez az időszak egyszeri, és akik szoftvertulajdonosok, részesednek ebből a forgalomból. Ez nem kereskedés, nem napi figyelés, nem spekuláció. Ez eszközépítés, pontosan úgy, ahogy Kiyosaki tanítja. A kérdés csak ennyi: te pénzért akarsz dolgozni egész életedben, vagy végre szeretnél eszközt, ami dolgozik helyetted? Most egy rendkívüli karácsonyi akció keretében január 6-áig a megvásárolt szoftvercsomag mellé ajándékba kapod az egyel kisebb értékű csomagot. És most figyelj! Minden nap csütörtök kivételével Zoom bemutató, ahol 3 darab egyenként $100 értékű Highway szoftverlicensz csomagot sorsolnak ki a résztvevők között. Ha érdekel a részlete, írj üzenetet, megmutatom.